Sziasztok divatkedvelők! Vagy mondjam úgy, hogy cipőimádók? A mai videóban megmutatom nektek 2025 tavaszi-nyári szezonjának a 10 legmenőbb cipőtrendjét. Új szezon, új szabályok, és 2025 tavaszán a cipődivat teljesen új irányzatot vesz. Vagyis majdnem teljesen. Ha nem akarsz lemaradni arról, hogy mit viselnek Párizs, Milánó, New York, London divatgurujai, akkor mindenképp tarts velem ebben a videóban. Az első és legfontosabb trend, ami egyébként már a tavalyi tavaszi szezonban is kezdett kibontakozni, az nem más, mint a vitorlás cipő. Ez nekem abszolút a tini koromat idézi, a fortunás korszakot, amikor mindenki ilyen típusú kis vitorlás, hajós cipőben mászkált, minden fiatal, hát most ez újra divat lesz. Most minden jel arra mutat, hogy teljes erővel berobbantak a tavaszi trendek közé. Mivel tavaly már feltűntek a nagy márkák kifutóin, mostanra gyakorlatilag minden kisebb brand is előállt a maga verziójával, úgyhogy tényleg már viszonylag jó áron beszerezhetőek ezek a cipők, nem kell óriás vagyonokat rájuk áldozni, és szerintem nagyon jól kihasználható, és végül is egy kis csinos cipőfajta, úgyhogy aki szereti ezeket a könnyen felkapható, kis bebújós, sportosabb jellegű, de mégis elegáns cipőket, akkor azoknak ez nagyon jól jöhet. Ez a laza, elegáns cipő most nagyon divatos lesz, mert nagyon kapcsolódik ehhez a tengerészes, hajózó stílushoz, ami ugye nagyon-nagyon divatos lesz ebben a szezonban. Már beszéltem erről a feltörekvő trendről, ugye a csíkos pólók, hálós táskák, laza vászonnadrágok, ez a tengerészes stílus, úgyhogy ez a kettő, ez nagyon-nagyon jól kapcsolható, úgyhogy ha gondolod és szereted ezt a lazán, elegáns stílust, akkor mindenképp érdemes beszerezned egy ilyen cipőt. Szerintem tökéletes alternatíva lehet egy tornacipő helyett például, csak sokkal sikkesebb és sokkal csinosabb. Egy csíkos felsővel, fehér nadrággal tökéletes párosítás lehet, vagy egy lazább szoknyával, egy midi szoknyával, vagy egy maxi szoknyával. Szóval nagyon jól variálható, és szerintem nagyon jól kihasználható kis darab. Szia, bocs, hogy megzavarom ezt a videót, de lehet, hogy még először jársz itt, és nem találkoztunk, így gyorsan bemutatkozom, mint udvarias házigazda. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájában vagyok vezető sminktanár, amit imádok csinálni, és ezen a csatornán főként sminkkel, divattal, stílussal kapcsolatos videókat találhatsz meg, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor ne habozz, gyorsan iratkozzál föl, mert nem akarsz lemaradni a jobbnál jobb videókról, amikkel készülök. Előre is köszönöm, és hogyha bekövetsz a többi social media felületemen, azt még extrában megköszönöm. Látogass el a blogomra is, ahol hasonló témákat találhatsz, mint itt a csatornán. Minden linket beteszek nektek a leírásba. Előre is köszi. A sneakerek, vagy tornacipők, edzőcipők, ugye azok folyamatosan divatban vannak, és hát sokan képesek óriás vagyonokat is költeni erre. Most egy egészen új stílus került képbe ebben a szezonban, és ezek az ultra slim, nagyon-nagyon vékony orrú és vékony talpú sneakerek, vagy edzőcipők. Ez lesz az egyik legújabb trend 2025-ben, ez felváltja az Adidas Sambának az egyeduralmát. Ezek egy ilyen nagyon ultra slim, vékony talpú, vékony orrú, egy nagyon könnyed kis cipőfajta, ami 2025-nek az egyik legmenőbb trendje lesz. Gyakorlatilag átveszi az Adidas Sambától az uralmat, persze az Adidas Samba továbbra is divatos lesz, de hogyha szeretnél valami nagyon új, nagyon ütős, nagyon edgy tornacipőt vagy edzőcipőt beszerezni, akkor érdemes egy ilyenben gondolkodni. Szóval felejtsük el most egy picit ezeket a vastag talpú, drabális tornacipőket, és inkább fókuszálj az ilyen kicsit keskenyebb, nőiesebb, elegánsabb cipőtrend felé, mert ezek sokkal divatosabbak lesznek most. Részemről nekem ez nagyon-nagyon tetszik, valahogy van egy ilyen nagyon nőies feelingje annak ellenére, hogy egy sportos stíl. Most egy új retro őrület jön be a képbe, ugye korábban a Mary Jane-nek voltak nagyon-nagyon divatosak ezek a kis baba cipők, most ez a tépántos cipők, azok az 1930-as években váltak igazán népszerűvé, akkor egy ilyen rebellis, lázadó dolognak számított hordani ezeket
ezeket a cipőket, mert hogy nagyon kényelmesek voltak, és kényelmesen lehetett bennük táncolni. Bár ugye annak idején kicsit botrányos jellegük miatt kerültek reflektorfénybe, ma már az igazi kifinomultság, illetve nőiesség szimbólumává váltak. A 2025-ös szezonban tényleg szinte minden nagy divatház kijött egy ilyen kis cipődizájnnal, és nagyon sok fast fashion boltban is kaphatóak már igazán elérhető áron. Szerintem elképesztően jól néz ki, van egy ilyen kicsit ilyen all-time chic, vagy nem is tudom, hogy fogalmazom, egy kicsit ilyen nosztalgikus hangulata, de szerintem elképesztően csinos, nagyon-nagyon szép lábat csinál, és hát nem utolsó sorban kényelmes. Én nagyon-nagyon gondolkodom, hogy beszerzek egy ilyen cipőt, mert nagyon sokféle változatban lehet kapni, akár ilyen kis törpetű sarkuba, lapos sarkuba, magas sarkuba, tömzsi sarkuba, tényleg ez a cipő gombócartúja, majd hogy nem, de mindenképpen nagyon csinos, és rengeteg változatban elérhető, de szerintem ez nagyon-nagyon sok nő szekrényében helyet kaphat. Ugye az elmúlt szezonokban ezek a fonott táskák, fonott bőrtáskák, biztos tudjátok, mire gondolok, ami ilyen, hát mint ahogy az almáspitét szokták, az almáspite tetejét szokták így megrácsozni. Na hát az ilyen típusú táskák elképesztően divatosak voltak, és most ugyanez a fajta textúra nagyon divatos lesz cipőben is. Ugye végre eljön az idő, hogy kabát nélkül is kiléphetünk az utcára, meleg szellő fújdogál, és ez a fazon egyre népszerűbb lesz. Nyilván meleg időben ez a picit légáteresztőbb, fonott textúrájú kis cipőcske nem csak hogy csinos, hanem nagyon aktuális is. Tavaly ugye óriási divat volt az átlátszó cipő, hát nekem ez egyáltalán nem tetszett, ezek viszont egy picit közelebb állnak a szívemhez, egy kicsit talán stílusosabbnak érzem őket, úgyhogy még én barátkozom ezzel a trenddel, de mindenképpen egy nagyon érdekes és új típusú cipőtrendről beszélünk. Ha minimalista és természetes hatású cipőket kedveled, akkor ezek a fonott hatású cipők mindenképpen jó választás, és tökéletesen illik egy nyári, minimál kapszula gardróbhoz. Tavaly már mindenkinek elege volt a leopárd mintából. Már itt is panaszkodtak sokan a komment szekcióban, hogy a leopárd minta az már borzasztóan unalmas. Hát most itt van nekünk a piton minta, a kígyóbőr minta, de egyébként nagyon sok más állatminta is divatos lesz, nem csak ez, és a tigris minta vagy leopárd minta is marad velünk, de a kígyóbőr az most egy kiemelt szerepet kap. Tavaly még csak egy mikrotrend volt, most egy sokkal nagyobb szerepet kapott a tavaszi trendekben, és nagyon sok változatban lehet megvásárolni, tehát akár egy ilyen hátulpántos szandál, egy balerina cipő, egy bebújós cipő, lóferben is láttam ilyeneket, szóval nagyon-nagyon sok változata van ennek a kígyóbőr mintás kis cipőcskének, egyébként táskákban is nagyon divatos lesz. A kígyóbőr minta maga nagyon divatos lesz a következő szezonban, úgyhogy erre érdemes odafigyelni, hogyha szereted a kicsit extrább kiegészítőket. Szerintem nagyon jól néz ki, hogyha egy monokróm szethez veszed föl, és hagyod, hogy a főszerep az a cipőjé legyen. Itt az a lényeg, hogyha egy ilyen típusú kiegészítőt választasz, akkor ne legyen túl sok minta, meg túl sok extra az outfitedben, hanem hagyd, hogy ennek az egy mintának jusson a főszerep. A mokaszinok ugye már elég régóta itt vannak velünk, a lóferek, de most egy picit új változatban. Ezek a lóferek, ezek sokkal minimalistábbak, egy picit közelebb állnak a vitorlás cipőhöz, picit vékonyabb a talpuk, kicsit puhábbak, kicsit rugalmasabbak, jobban illeszkednek a láb formájához. Szóval egy sokkal kényelmesebb trendről van szó, ugye, mint a korábbi, picit ilyen vastagabb talpú, kicsit ilyen chunky lóferek vagy mokaszinok, szóval ez egy picit nőiesebb, egy picit finomabb verzió, és nagyon sokféle színben lehet kapni, akár pasztelszínekben, állatmintásban, úgyhogy nagyon sok verzióban kapható, és én szerintem ez egy kicsit nőiesebb kis testvére a korábbi változatoknak, egy kis hugocskája. Majd, hogy nem közelít a balerina cipőhöz, de hát azért nem balerina cipő, azért még megvan a mokaszinnek a jellegzetessége, csak egy sokkal nőiesebb, kifinomultabb formában.
Úgyhogy ha idén tavasszal szeretnél valami minimalista, de időtálló cipőbe befektetni, akkor mindenképpen ezt a minimalista mokasszint lófert ajánlom, mert ez biztos, hogy még velünk lesz egy jó pár trenden keresztül. Ezek a minimalista szandálok viszonylag egy új trend a divat hajnalán, a divat tavaszán. Ezek a szandálok tényleg épp, hogy ott vannak a lábadon, gyakorlatilag a Szentlélek tartja rajta a lábadon, hogy ne pottyanjon le róla, természetesen viccelek, de ezek a minimalista, majdhogy nem tényleg láthatatlan szandálok nagyon-nagyon divatosak lesznek ebben a szezonban. Nyilvánvalóan ez borzasztóan fontos, hogy ez csak gyönyörűen manikűrözött lábbal kapja meg azt a fényt, amit megérdemel, tehát csak így tud tündökölni. Hogyha nincsen szépen manikűrözve, pedikűrözve a lábad, akkor inkább egy visszataszító hatást kell, úgyhogy a szép pedikűr az nagyon fontos, ez majdhogy nem a láb a kiegészítő ebben a cipőtrendben, hiszen a lábon lesz a főszerep, és nem a cipőn. Egyébként a finnek kitaláltak erre egy új megoldást, hogy lehet hordani ezt egész évben, vagyis hogy hát nem egész évben, de egy kicsit kiterjeszteni a tavaszi-őszi szezonra ennek a cipőnek a hordhatóságát, és képzeljétek el, bejött trendbe az, hogy harisnyával vagy akár zoknival is föl lehet venni ezt a cipőt, ami ugye nagyon jó abból a szempontból, hogy hidegebb hajnalokon is föl lehet venni, vagy egy tavaszi napon is simán hordható ez a kis szandálocska, már akinek tetszik a szandálzoknival. Nyilvánvalóan föl lehet ezt venni úgy is, hogy stílusos legyen és csinos is, de azért sokunknak ez mégiscsak egy kicsit idegen, ez a stílus. A hátulpántos szandálok azok továbbra is elképesztően divatosak lesznek, illetve a papucsok is. Egy picit annyiban változik a szituáció, hogy a sarkak fogják átvenni egy kicsit a szerepet ebben a stílusban, és érdekes sarok megoldások jöttek be a képbe ebben a trendben. Geometrikus sarkak, ívek, furcsa formák, tehát itt jön be az egyediségnek a szerepe, hogy mennyire mersz kilógni a sorból, és mersz felvenni egy kicsit ilyen furcsább, meghökkentőbb lábbelit. Ez egy kicsit ilyen luxus hatású, modern, avantgárd hatású, elegáns trend, és egy kicsit extrább sarokkal ellátott szandál vagy papucs, egy elegánsabb forma, szerintem ez egy nagyon jó kiegészítő lehet egy hozzáillő táskával. Egyébként ezt a hátulpántos szandált ezt simán föl lehet venni harisnyával is, úgyhogy nem probléma, tényleg tavasszal is simán föl lehet venni, és szerintem ez teljesen belefér a harisnyás szezonban, úgyhogy akár irodába, vagy tényleg a hűvösebb napokon is fel lehet így venni. De a papucshoz azért az már nem, az már egy kicsit túlzás szerintem a harisnyával, de a hátulpántos szandálhoz szerintem nyugodtan felvehető egy harisnya. A bohó, kicsit hippi stílus az most nagyon divatos lesz, nagyon népszerű lesz ebben a szezonban, és nyilván a cipőtrendek ehhez alkalmazkodnak. Úgyhogy képzeljétek el, hogy a klumpa visszatér. De hát nyilvánvalóan egy kicsit más változatban, egy kicsit modernizáltabb formában, színekben, de nagyon hasonló ahhoz, amit mi is hordtunk fiatalkoromban, illetve anyáink is hordtak a 70-es években, úgyhogy nincs új a nap alatt. Ezek a bohó kis klumpácskák újra itt vannak velünk. Nagyon-nagyon jól néz ki szerintem, de tapasztalatból mondom, hogy azért ez nem egy könnyen hordható cipőfajta, azért ez... Hát én annak idején megküzdöttem vele, van egy kis súlya, azért hát próbált ki, azt tudom mondani, de mindenképpen nagyon-nagyon jól néz ki. Ami szintén a bohó trendbe tartozik, ezek hát arra hasonlít, ami tudjátok, a vízbe mentünk vele gyerekkorunkba, meg hát a gyerekkorunkban nagyon divatos volt ez a fajta szandál férfiaknak zoknival, és ez most újra itt van velünk, újra csodálhatjuk ezt a csodálatos dizájnt, de hát mit mondjuk, nincs új a nap alatt, így van. Halászszandáloknak hívják őket, és én nekem nem annyira kedvencem ez a trend, de hát lehet, hogy van, akinek ez tetszik. Nyilvánvalóan egy nagyon kényelmes cipőről beszélünk, lehet, hogy előbb-utóbb én is meg fogok vele barátkozni, sose lehet tudni. Egyelőre azt mondom, hogy nekem ez annyira nem,
de hát mindenki válassza ki a saját magának tetsző. És még beszéljünk még egy kicsit a sneakerekről, vagyis edzőcipőkről. Hát a retro trendre még mindig nem untak rá a tervezők, tehát továbbra is mennek a retro edzőcipők, amit én személy szerint nem bánok, mert nekem ez az edzőcipő forma, ami tetszik. Ez az elegáns, minimalista, de mégis sportos stílusú cipő, ez most tényleg mindenhol ott van, minden márkának van belőle változata. Ami egy érdekes új trend, és egyébként erről is már beszéltem az egyik korábbi trend videómban is, de hát ezt nem lehet kihagyni, mert ez az egyik legnagyobb őrület, és ez a hasított bőr edzőcipő. Különösen a barna mokkamusz színekben, de minden másban, zöld, piros, rózsaszín, válasz bármilyen színt, ami neked tetszik, egy ilyen retro formájú, picit keskenyített orrú, edzőcipő, hasított bőrből, ez mindenképpen nagyon-nagyon divatos lesz, tehát ezzel nem tudsz mellé nyúlni, azt garantálom. Szóval, hogyha unod a fehér tornacipő trendet, akkor ezt nyugodtan választhatod. Szerintem ez is egy klasszikus, és tényleg gyakorlatilag mindenhez illik. Én egy elegáns szövetnadrághoz is simán fölvennék egy ilyen tornacipőt, de most nagyon divatos farmer miniszoknya és egy ilyen kis sport zoknicska, meg a tornacipő. Ez egy kicsit kislányos hatás, inkább fiatalokon tudom elképzelni, de tényleg mindenhez föl tudod venni ezt a fajta tornacipőt. Én magam nagyon kedvelem ezt a dizájnt, szerintem nagyon jól néz ki, nagyon kényelmes, és ezt én biztos, hogy be fogom illeszteni a ruhatáramba. Van már ilyen cipőm, de én azt hiszem, hogy be fogok szerezni még egyet, szükségem van még egy piros tornacipőre, nincs mese. Hát ezek lettek volna a 2025-ös tavaszi-nyári cipőtrendek. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy nektek melyik tetszett, melyik jön be legjobban, mindenképpen írjátok meg kommentben. Hogyha tetszett ez a videó, akkor mindenképpen lájkold be, kérlek szépen, nekem ez nagyon-nagyon fontos visszajelzés. Ha még nem vagy feliratkozva, akkor mire vársz? Légy szíves, iratkozz fel, csak úgy ontom a jobbnál jobb videókat, nehogy lemaradj róla. Egyébként meg nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velem ma is, találkozunk legközelebb, legyetek jók, millió puszi, sziasztok!